Gyakorlatilag másfél hónapunk volt arra, hogy felépítsünk egy óvodát, hogy találjunk lakást, megszerezzük a bútorokat, a játékokat, a szülőkkel találkozni, a gyerekekkel megismerkedni. Még augusztus 31-én közösen festettük a csoportszobákat, közös erővel, nem csak a szobafestők, hanem mi is. Tehát alul a vaj a tányéron, rajta a lekvár és rajta a kenyér. Én mindig kerestem az alternatív lehetőségeket, és aztán találtam erre az óvira, ahol most kiélhetem magam. Behozhatod az óvodába azt, amit te képviselsz. Azt a pedagógiai irányzatot, azt, amik a személyes értékeid, amiket szívesen átviszel te is a nevelésbe. Amikor elkezdtünk heten gondolkodni pedagógusok, hogy hogyan szeretnénk ezt az egész dolgot megvalósítani, akkor volt egy lap, ami arról szólt, hogy az egészségre nevelés, volt egy lap, hogy mit tudom én, nyelvi nevelés, vagy angol nyelv napirend, és egy külön egész lap volt a kapcsolattartás a szülőkkel. Azért vagyunk ketten, hogy egyikünk mindenféleképpen tudjon mesélni, és tudjon hallgatni a szülőktől reggelente, hogy mi történt a gyerekkel itt is, és ott is. Nekem az álomóvodám az, hogy kis létszámú vegyes korosztályú csoportokban dolgozhassak, mert ugye sokkal jobban össze tudom fogni a gyerekeket, és tudok rájuk koncentrálni érdemben, és sokkal inkább együtt tudunk működni egymással, és jobban megismerjük egymást, sokkal intimebb a kapcsolat közöttünk. Nem vágunk egymás szabába, mindenkit meghallgatunk, hogy hogy van, hogy érzi magát, és mi újság vele. Azt kell mondani neki, hogy kérlek, maradj csöndbe. Köszönjük, Csenge! És már nem csak Póni nyomodolta, hanem igazi jó van. Én is. És nekem van egy új festékem, hogy egy kicsit bele kell nyomni, és egy kicsi vízet kell, tempera. Képzeljétek el, hogy én egyszer nagyon összetámadtam. Az egyik olyan, hogy a kormányon van kék, a másikon meg hát. A pedálot meg hátra kell tekerni. Tudod, hogy hívják azt a féket, amikor a pedált hátra kell tekerni? Kontrafék. Kontrafékes a biciklid. Igyekszünk mindenkivel minden nap kialakítani legalább a közös játékokon és foglalkozásokon kívül néhány olyan alkalmat, amikor személyesen tudunk a közelükbe és az ő kis világukba férkőzni, hogy belelássunk, hogy többet tapasztaljunk és jobban ismerjük őket. Van időnk egymásra, magunkra, nincsenek elvárásaink, hogy mit kell megtanítanom szeptember végéig, október végéig, hanem együtt fedezzük fel a világot, együtt gondolkodunk, hogy mit lehet csinálni a gyerekekkel együtt, mi érdekli őket. Mivel foglalkozunk itt minden nap? Mi mindent csinál? Házakkal? Zenével, bizony. Mit gondoltak, ki tudjuk próbálni? Igen! Akkor mi kell hozzá? Vihaj meg víz! Szerintem minden pedagógus kísérletezik, akár 40 év, akár 30 év után is, az, hogy a Zsuzsút hogyan tudom lerakni, aludni. Mert a Zsuzsú más, mint a Flóra, hogyan tudom őt elaltatni úgy, hogy ő megnyugodjon és el tudjon aludni. Mert hogy most ugye ma ez volt, hogy ezen próbálkoztunk. És persze kísérlet volt, ahogy kimentünk és megkérdeztük tőletek, hogy mit csináltok. Kísérlet volt utána, hogy az ölembe vettem, és utána az is kísérlet volt, hogy lefeküdtünk egymás mellé aludni. És a harmadik kísérletre bejött a dolog. De ez kellett az is, hogy ezeket a dolgokat végigcsináljuk, és megnyugodjon végül a Zsuzsó. A mikroszkóp egy olyan szerkezet, amiben, hogyha belekukucskálsz, és alá teszel valamit, akkor felnagyítja. De olyan nagyon-nagyon felnagyítja,
hogy egészen apró pici dolgok is látszanak, amiket egyébként a szemeddel nem láttál. Klassz lenne. Ákosom, én hallom, amit Lea mond. Te hallod? Hé, Ámos, ez mi volt? Szerintem az Ákos van olyan okos, hogy érti, amit mondunk. Nem kell megütni. Tök jó lenne, ha tudnál tőle bocsánatot kérni, mert szerintem ezt te is tudod, hogy butaság. Sok olyan gyermek lehet, akiknek nagyobb szükségük lenne egy apa vagy férfi mintára maguk előtt, ahhoz, hogy a sajátjukat fel tudják építeni. Valóban kicsit sokak számára szokatlan a dolog, de eddig csak pozitív visszajelzés volt, még a kezdeti méregetések ellenére is ez nagyon hamar feloldódott, amit általában apukáktól szoktam kapni, hogy ugyan már kérem. Tényleg sajnos ennyire szokatlan. Pedig hát szerintem így tudunk egy kiegyensúlyozott képet adni és mutatni a gyermekek felé. Az a célunk, hogy a gyerekek ne burokban nőjenek fel, és ne itt az óvoda varázsvilágában, hanem megtapasztalják a környező világot is, és pont ezért sétálunk nagyon sokat az óvoda körül, meg kirándulunk minden nap. Mi itt összedolgozunk, egymást támogatva, egymásnak jó ötleteket adva, és ez nagyon-nagyon sokat lendít a közös munkán, az is, hogy egy fiatalos csapat van, de közben mögöttünk áll egy olyan mentor is, aki mindezekben még nagyon sokat támogat is minket, és sok szakmai segítséget is ad. Nekem például gyermekként sokkal nagyobb szükségem lett volna egy ilyen jellegű iskolára és óvodára. Az én személyiségemnek ez az, ami megfelelő, és így tanárként is tudom élvezni, és sokkal inkább tudok önmagam lenni, és ebből kifolyólag hatékonyabb munkát végezni. Ilyenkor van az, hogy én nekifutásból beleugrok a közepébe.